Sziasztok! Ma elviszünk titeket a napfény államába, Floridába. Megállunk egy közösségnél, ahol olyan, mintha megállt volna az idő, de amit árulnak, az meglepően jó. Benézünk egy tipikus amerikai lakóparkba, megnézzük, hol lehet magyar termékeket beszerezni, és belecsöppenünk pár teljesen amerikai programba is, amit élőben látni egész más élmény. Tartsatok velünk, mert ez a Florida nem az, amit általában a turisták megnéznek. Az előző videóban válaszoltunk a kérdéseitekre, többek között arra is, hogy hol szoktunk foglalni autót, meg mivel, és elmondtuk, hogy általában a Sixnél most is így tettünk. Most egy 3-as BMW-t kaptunk, múltkor ugye 5-öst kaptunk, ez egy picit kisebb. Na, gyere, menjünk, szállj be, szálljatok be ti is, és haladjunk az első úti célunkhoz. Innen Miamiból most elindulunk Sarasotába, mert hogyha emlékeztek, akkor mikor itt jártunk, akkor látogatóba voltunk, és most is látogatóba megyünk, csak akkor még nem volt kész a ház, most viszont kész van a ház. És indulunk egyenesen az Everglades-en keresztül Sarasotába. Azt kell, hogy mondjam, hogy jó újra itt lenni, méghozzá azért is nagyon jó, mert a 4 fokból jöttünk ide a 30 fokba. Napfény, napszemüveg, pálmafák, és élvezzük az életet. Látod, mondtam neked, hogy a mocsáron keresztül fogunk menni, és nem hittél nekem, és még gyönyörű szép naplemente is van, és megint igazam lett. Srácok, kezdődik az első napunk itt Floridában. Gyertek és fedezzük fel Sarasotát és környékét. Megérkeztünk itt Sarasotában, az Amish Village-be. Mi egy olyan hely, ahol hagyományos amish ételeket lehet megkóstolni, és itt különböző boltok vannak, ahova be lehet menni, és most akkor mi is menjünk és nézzük meg. Itt az éttermek és a boltok bemutatják az amerikai amish közösség gasztronómiai oldalát is. Ők itt Amerikában a legdélebben élő amish közösség. Voltunk már egy ilyen közösséget megnézni, azok voltak a régi amisok, ezek pedig, amiket most megnézünk, az újak. Azért újak, mert haladnak a korral, és használnak már elektromosságot is. Bejöttünk ebbe a The Dutchman nevű épületbe, ahol étterem, pékség működik, gyertek nézzük meg. Vannak itt különböző lekvárok, illetve ilyen kenyérre kenhető dolgok. Van itt különböző házi rákcsálnivaló, amit ők készítettek. Vannak különböző italok, sör, illetve mindenféle ilyen gyümölcsös üdítő. Itt vannak különböző édességek, és ezeket a termékeket mind ők készítik el, kiváló minőségűek. Ezek nem olyanok, mint mondjuk egy Walmartban meg tudsz venni. Ebben a hűtőben láthattátok, hogy van itt egy tucat tojás, ami 3,49-be kerül, van itt 900 g vaj, ami $16 kerül, illetve vannak különböző sajtok, van svájci sajt, gouda sajt, különböző sajtválogatások. Az árak eltérőek, de olyan nagy átlagban 4,99 például ez itt ez a felső márványsajt, vagy van itt cheddar sajt, az is 4,99, valamint vannak juhsajtok is. Hogyha Amerikában itt valaki ti közületek jó minőséget keres, akkor érdemes felkeresni az ilyen helyeket, illetve a farmer marketokat. Honnan tudjátok, hogy az amish közösség Floridában van? Mondjuk onnan, hogy a csoki alligátor formájú, ez egy csokogátor. Van itt helyi méz is, közel $10. Ez innen Sarasotából van, és szüretlen, finom házi méz. És akkor most a boltból kijöttünk, ugye az ott volt egy ilyen nyitott térben, és itt van az étteremnek a bejárata, ahol à la carte-ot és svédasztalos menüt is tudtok kérni magatoknak. Nagyon híresek itt az amish konyhában a házi készítésű piték, sütemények, valamint a különböző csirkefogások. Van itt egy csomó óceánparti hangulatú ajándék, csecsebecse, és a másik oldalon pedig souvenir shop. Régen lehetett ilyet kapni egy ajándékboltba,
Nagyon finom illatuk van, ezek ilyen kis zacskók, amiben különféle illatanyagok vannak, és ezt be lehet tenni a ruhásszekrénybe, hogy a ruhád az mindig friss illatú legyen. Neked melyik a kedvenced? Nekem tetszik az a levendulás, meg az az indigo szűd. Ez ilyen fás illat, ez meg ugye tudjátok. Most pedig irány a Pinecraft Park, ahol az amis közösség mindennapjait tölti. It is never black and white. Can't have one without the other. Megérkeztünk a Pinecraft Parkba, ahol az amis közösség éli mindennapjait, egy ilyen gyönyörű szép környezetben, ahol fák veszik őket körül, hát a természet maga, és nézzük meg, hogy mit csinálnak itt. Főleg a téli hónapokban szoktak ide összegyűlni, és itt együtt vannak, beszélgetnek, illetve együtt játszanak, és fontos figyelembe venni azt, hogy ők nem szeretik, ha fényképezik őket, ha kamerázzák őket, tehát érdemes inkább engedélyt kérni, hiszen ők egy közösség, és szeretnének elbújni a média elől is. The dark without the light. In the summer we were lovers. With the flame our hearts would burn. A flame the autumn would smother and leave. És hogy hogyan is kerültek ide az amisok? Ugye északról egyszerűen Pennsylvania államból, Ohioból ide levándoroltak a hideg elől, hogy ilyen gyönyörű, meleg és napsütéses időben lehessenek itt, valamint egy csomó amis Európából származik, a 16. század idején egyszerűen ide kivándoroltak. Ez itt mögöttem a klubház, ide járnak össze az amisok, itt beszélgetnek, játszanak és élik a közösségi életüket, amikor nem otthon a szép takarós kis házukban vannak. Megérkeztünk ide a Marina Bay-re, és olyan nagy szerencsénk van, hogy pont van egy Seafood Fesztivál. Gyertek velünk és nézzük meg! Nagyon kellemes idő van, 27-28 fok, napsütés, kellemes szél fúj, nagyon jól érezzük itt magunkat, most már értjük, hogy miért a téli, január, február, márciusi időszak itt a szezon, meg a december, és hát, de nem ez a legmelegebb egyébként ez az időszak Floridában, szóval a páratartalom sem túl magas, úgy, mint nyáron. Nyáron 80-90%-os páratartalom és 40-50 fokos hőség. Szóval mondhatjuk, hogy ez a floridaiaknak egy elég hideg, hűvös időszak, a 30 fok. Igen. Rengeteg északi rendszámú autót láttunk itt most a parkolóban. Itt van ez a rengeteg ember, nem is tudtuk, hogy Seafood Fesztivál van, és itt vannak ilyen truckok, food truckok, illetve mindenféle ilyen kirakodók, és mindenféle tengeri herkentyűs finomságot lehet fogyasztani. Nézzétek meg ezeket a finomságokat, itt rákollók vannak, kis rák, nagy rák, és ott, a másik oldalon pedig ott szeletelik fel, és úristen, annyira jól néz ki. Természetesen nem csak tengeri dolgok vannak itt, hanem van csirke is, illetve itt ananász juice, nem is akárhogy, hanem az ananászból közvetlenül tudod meginni az ananászlevedet. Ez itt pedig a Bay, ahonnan el lehet menni különböző hajóstúrákra, akár horgászni is, és természetesen élvezni az életet. És ezen a Seafood Fesztiválon még koncertek is vannak, egész nap szórakoztatják a közönséget. A fesztivál teljesen készpénzmentes, egy külön sátornál lehet jegyeket venni, amit Tixnek hívnak, és ezekért a jegyekért lehet aztán ételt és italt vásárolni. És most pedig ideértünk a Sarasotában híres kis szoborhoz, azaz a csók szoborhoz, amely a Times Square-en elhíresült fotó alapján készült a II. Világháború végének emlékére. És pedig bemegyünk a Tiki bárba, gyertek, és ígyunk egy jó hideg italt. Nézd meg!
Szóval, hogyha itt jártok a Bajan Saraszotába, ide a Tiki Bárba, mindenképpen gyertek el. Mi kértünk most egy koktélt, nagyon-nagyon jó koktélok vannak itt, és egy helyi szaraszotai sört fogunk megkóstolni. Hú, de tele nyomja alkohollal. Megittuk a koktélt, meg a sört. Én egy tiki koktélt ittam, nagyon finom volt, egy tiki tea koktélt, és most megyünk be a downtownba, úgyhogy tartsatok velünk. Reméljük, hogy odaérünk. Ez itt már a downtown, nem is vagyunk olyan messze az óceánparttól, a marinától, ahol az előbb voltunk, és már itt tele van éttermekkel, az előbb pedig mindenféle ilyen művészboltot, festményeket, illetve mindenféle szobrokat, alkotásokat árultak, tehát mondhatjuk, hogy egy igazi művészvárosról van szó. Ami elsőre még nagyon feltűnhet az ide látogatóknak az az, hogy az itt lakók nagyon szeretik a kutyákat. Nagyon sok mindenkinek van kutyája, és az éttermekben is mindenhol adnak neki vizet, szívesen látják az állatokat. És ami még nagyon feltűnhet, hogy a város gyönyörű, szép, tiszta, hiszen az itt lakó embereknek a 60-70%-a európai, nagyon sok német és magyar is él itt. Hát nem sokkal szebb. Ilyen ízösen beszélek. Hát nem sokkal szebb egy parkra így ránézni, ahol jól érzik magukat az emberek és tisztaság van, mint hogyha tele lenne itt szeméttel. Adnak a kultúrára is, hiszen itt van egy hatalmas nagy városi könyvtár, és a könyvtár mögött pedig az operaház. Elég érdekesen néz ki az operaház, itt a főbejárata is, de ez ne tévesszem meg senkit sem, hiszen nem az a lényeg, hogy néz ki az épület, hanem hogy milyen fantasztikus előadások találhatók meg bent. Emlékeztek, amikor tavaly ősszel a Harley Davidson gyárban jártunk, és a múzeumban? Ha nem, akkor ide kattintsatok a kártyára, és láthatjátok, hogy honnan származnak ezek a gyönyörűségek. Tankolás van a változatosság kedvéért, 10 állomás van, rohadt sok, úgyhogy szerintem senkinek sem kell feleslegesen várakoznia. És lemossuk a szélvédőt is. Most nagy élmény, hogy ide eljutottunk. Nem is gondoltam volna, hogy ma egy ilyen lovas póló mérkőzésre fogunk kilátogatni. Nagyon szerencsések vagyunk, hogy még volt jegy. Gyertek, foglaljuk el a helyünket. És van itt a klubház mellett egy ilyen gift shop, nyilvános WC, és lehet venni magatoknak, hogyha itt jártok, frissítőt, sört, üdítőt, amit csak akartok. A másik oldalon pedig ott a pálya, és természetesen étterem lehetőség is van, ki lehet bérelni itt ezt a kis klubházat, és akkor lehet ott falatozni. Itt a pálya, gyertek, mindjárt kezdődik a mérkőzés, nézzük meg, hogy néz ki. Ugye ezt úgy kell elképzelni, hogy egy ilyen hosszanti pályán fognak játszani, és itt pedig vannak a nézők, és most itt előttük fogunk elsétálni, hogy lássátok ti is, hogy milyen ez az igazi lovas póló verseny és az amerikai életérzés. Nézzétek meg, ide ki vannak pakolva itt oldalt, itt vannak már a székek, és helyet lehet foglalni, mindjárt kezdődik a mulatság. Mi is ez a lovas póló? Hát az, hogy a játékosok lovakkal és ütő segítségével csapatjátékot játszanak, két ellenfél játszik egymással, és nagyon fontos a csapatmunka, és az, hogy azt a labdát az ütők segítségével és a lovak segítségével az ellenfél kapujába beüssék, és ezt fogjuk most megnézni. Több rövid etapból áll egy ilyen mérkőzés, és ez az utolsó mérkőzés ebben az idényben. És ez a mérkőzés egy sima emlékkupa, egy nagyon jó kis vasárnapi családi elfoglaltság, mint láttátok, rengetegen jönnek ki. Családok, barátok, és jól érzik itt magukat. Nézzétek meg, itt egész közel jöttek, már bemelegítenek, és ha megfigyelitek a lovakat, akkor a lovaknak rövid és összefogott farkuk van. És a lábuk is be van kötve, hogyha véletlenül neki menne az ütő vagy a labda, akkor az ne fájjon a lónak. Nézzétek meg, hogy milyen mozgékony,
minden ló. Most jöttek körbe itt a csapattagok, és viszik körbe az amerikai zászlót, le lehetett pacsizni, vagy integetni nekik. És akkor elhangzott most az amerikai himnusz, operaénekes énekelte el, és most fog kezdődni a mérkőzés. Fel kellett, hogy vegyem a pulóvert, mert nagyon hűvös szél fúj, és kicsit be is ültünk az autóba, mert körülbelül 10 perc után valaki leesett a lóról, és arra kellett várnunk, hogy rendeződjenek a dolgok, de most újra elkezdődött a meccs, úgyhogy nézzük meg, hogy ki fog nyerni. Az az érdekes dolog ebben, hogy a játékosok nagy sebességnél is képesek hajszálpontosan megütni a labdát, a lovak pedig nagy sebességgel végig tudnak vágtatni a pályán, és nagyon dinamikus a mozgásuk, tehát hogyha hirtelen nekik jobbra kell fordulni, akkor azonnal jobbra fordulnak, mindig a labdát követik. A meneteket check-körnek hívják, és egy mérkőzés 7,5 percből áll. Ezeket a szüneteket azért kell tartani, mert közben, hogyha kell, kicserélik a lovakat, kicsit pihennek, és utána folytatják. Most kezdődött el a második mérkőzés, eddig 2-0 az állás. És itt nem csak a sportnak az élménye az érdekes, nem csak azért jönnek el, hanem a közösség, amikor az amerikaiak összegyűlnek, és egy teljesen idegen társasággal elkezdenek iszogatni, meg beszélgetni. Ért a mérkőzés, 4-3-ra nyert a fehér csapat, és most, hogy vége lett a mérkőzésnek, látjátok, hogy sok autó már eltűnt. Itt is rengetegen voltak, de már szinte mindegyik elment. Most gyerekprogramok vannak, kivitték a pályára az ilyen fa lovakat, és azon lehet a gyerekeknek lovagolni. Srácok, nézzétek meg, itt jön egy ilyen cowboy sapkás ló, milyen aranyos. Nézzétek meg a cowgirl-lel, tök jó. Lehet neki adni, szerintem lehet majd a lónak adni valamit. Hi. Yes, why not? There you go. Thank you. Nice and flat. Hi. Right now. There you go, really flat. Hi. There Oops. you go. All right, let's go meet some kitties. Have a good day. You too. Good day. Majdnem leharapta a kezemet. Na látjátok, srácok, ezt szeretjük itt Amerikában. Látta a hölgy, a lovas hölgy a kezünkbe a kamerát, és már rögtön készítette a finomságot a lónak, hogy akarok-e neki adni. Ezt szeretjük itt. Ez a jó, nem az, hogy na, mi van, hülye gyerek, mit kamerázol? Ráthívjam a rendőrséget. Bajt akarsz? Csak hogy értsétek, hogy miről beszéltünk, hogy ez itt a főszezon, gyertek! Ez a rendszám, ez egy kanadai tartománynak a rendszáma. Jó hideg van. Jó hidegből ide lejönnek az emberek, és jól érzik magukat. És januártól márciusig ez itt a főszezon.
Itt vagyunk most a Mayaca Nemzeti Parkban, ami Floridának az egyik legnagyobb nemzeti parkja, és arról híres, hogy itt van egy nagy lyuk, ami tele van vízzel, és oda költöztek az aligátorok. Nagyon sok van. Egyszerre több mint 150 darabot láttak ott az emberek, és meg lehet ezt is nézni, csak előzetesen be kell jelentkezni, és korlátozott számmal lehet látogatni. És most megálltunk egy pihenőhelynél, ahol rálátni egy aligátorra, és nagyon figyel ez a madár, aki itt van alul, nagyon óvatosan megy, szerintem elbújt, mert ő észrevette ezt a ráleselkedő aligátort. A vadállatokat természetesen nem szabad etetni. Vannak olyan őrültek, akik etetik, de vésjük azt az eszünkbe, hogy ők nem tudnak különbséget tenni étel és étel között, szóval, hogyha elkezded etetni, akkor esetleg téged is annak nézhetnek, ételnek. Mert egyébként a vadállatok az ember elől elbújnak, hogyha te mész valahol, akkor ő nem fog csak úgy simán rátámadni, ha nem bántod, hanem visszavonul. Ezt a helyet amúgy nagyon ajánlom azoknak, akik esetleg lakóautóval jönnek. Több pihenőhely van, több kemping, ahol meg tudtok állni, és nyugodtan ki tudjátok pakolni a portékáitokat, le tudtok pihenni. De fontos az, hogy ne féljetek a vadállatoktól, és csak úgy gyertek ide. És te amúgy mennyire félsz az aligátoroktól? Nem félek tőlük, mert még nem volt velük közelről dolgom, de láttunk már így közelről, ahogy úszott, még legutóbb, amikor itt jártunk az Everglades-be, aligátort. Igen. De tényleg úgy van, hogy egyszerűen a vadállat, tehát az aligátor is elbújik, és távol tartja magától az embereket. Legutóbb ott be is sétáltunk egy kijelölt úton. Ugyan aligátort nem láttunk, de kígyót, azt viszont igen, fekete kígyó volt. Így elsőre megborzongtunk, bár utólag kiderült, hogy nem kellett volna, mert az pont nem mérges kígyó volt. Akkor is félek, a kígyóktól félek. És ti? Ti is féltek a kígyóktól? Természetesen a park területén több helyen is van WC lehetőség, ilyen kis cuki faházakban van a női és a férfi mosdó, valamint a mozgássérült is megcsinálva. Én azért megnézem, biztos, ami biztos alapon, hogy sehol ne legyen kígyó. Most, hogy visszaértünk, vegyetek részt velünk együtt egy igazi amerikai grillezésen. Grillezés közben beszélgettünk a barátainkkal, és akkor feltettünk nekik pár kérdést, hogy miben más például itt élni Amerikában, az Egyesült Államokban, mint otthon. Hát azt mondták erre, hogy a legszembetűnőbb különbség az emberek, az embereknek az egymáshoz való hozzáállása, az a úgymond stresszmentes élet, nincs az a brutális rohanás, és ez leginkább ide Floridára jellemző, hogy nyugodtak az emberek, nem rohannak. Persze valaki is ilyet, tehát nem arról van szó, de nincs az a napi stressz, az a napi rohanás, hanem hogyha arról van szó, akkor az emberek megpróbálnak egymásra időt szakítani, még ha felszínes is, de maga a látszat, az a hozzáállás, az megvan. Így van, és az emberek segítőkészek is, szóval, hogyha látják, hogy neked valami problémád van, akkor segítenek. Ez igaz a rendőrökre is. Ha valaki az út szélén áll esetleg tilosba, akkor nem az van, hogy megbünteti, hanem megkérdezi, hogy mibe segítsen, és segít. Ezt mi is meg tudjuk erősíteni, hiszen megálltunk az út szélén, egy főút szélén, mert valamit ki akartam venni a csomagtartóból.
2 percre rá lelassított egy vadidegen mellettünk, a semmi közepén, és megkérdezte tőlünk, hogy minden rendben van-e. Mondtam, hogy igen, minden rendben van, minden szuper, csak keresek valamit. Megkérdezte, hogy biztos, tutira, hogy mehet tovább. Mondtam, hogy igen, minden rendben van, mehet tovább. Ez az, ami hiányzik. Szóval nem ment el mellettünk egyetlen egy másik autó sem, hanem megkérdezte a legelső arra jövő, nem tudta, mióta vagyunk ott, hogy segíthet-e. És szerintem ez egy nagyon-nagyon-nagyon jó dolog. A következő, amit megkérdeztünk tőlük, hogy hiányoznak-e az otthoni hízek, vagy mi hiányzik a legjobban otthonról, vagyis Magyarországról, és azt mondták, hogy igazából semmi, mert minden van a városban, Sarasotában, amire nekik szükségük van német pékség, európai bolt, ahol magyar termékeket is tudnak vásárolni. Például ez a Kiev, amire azt mondták, hogy nagyon jó minőségű dolgokat lehet kapni, nagyon kedvesek és nagyon tiszta a bolt, szóval ezt ajánlotta nekünk, hogy oda nézzünk el. Van német pékség is, ahogy a Merci említette, ahol lehet finom, kézzel készített, friss kenyeret, illetve péktermékeket vásárolni. Van német hentes is, hiszen a város lakosságának 60-70%-a európai. Ezen kívül ki kell, hogy emeljük a rendkívül erős amish közösséget itt Sarasotán és környékén, hiszen őtőlük is rengeteg jó minőségű háztáji és friss alapanyagot lehet megvásárolni, valamint vannak ezek a farmers marketek vagy farm marketek, ahol ugyancsak lokális, friss és kiváló minőségű alapanyagokat lehet beszerezni. A következő még, amire kíváncsiak voltunk, hogy ők mit tanácsolnak azoknak a magyaroknak, akik esetleg szeretnének ide jönni az Egyesült Államokba. Hát az volt elsősorban, hogy itt sincs kolbászból a kerítés, itt is dolgozni kell és tenni azért, hogy meglegyen az, amit szeretnél. És minden kezdet nehéz, ne felejtsétek el. Rengeteget kell dolgozni, rengeteget kell letenni itt is az asztalra, mint bárhol máshol Európában, hogyha külföldre megy el valaki dolgozni, de én azt gondolom, hogy Magyarországon is ugyanúgy oda kell valakinek tennie magát, hogyha valaki 1-ről a 2-re szeretne eljutni. Igen, csak az a különbség, hogy itt jóval kifizetődőbb, és a pénzedért ugye utána ki tudsz kapcsolódni, nem kell számolgatnod a hónap végén. De mindez ugye csak akkor igaz, hogyha keményen dolgozol, hogyha lemondasz a kényelemről, és annyi áldozatot kell, hogy hozzál ezért cserébe, hogy ugye otthon hagyod a családodat, a barátokat, de itt is tudsz, mivel erős az európai közösség, például itt Floridában, itt is tudsz ugyanúgy barátokra szert tenni. Persze nyilván a régi barátokat, az igaz barátságokat a távolság sem szakítja meg. De ezzel nem azt akarjuk mondani, hogy Magyarországon nem jó, ott is jó, csak ott sokkal keményebben kell azért dolgozni, hogy valamire jussál, és mi ezért mentünk külföldre dolgozni, mert nekünk is van egy tervünk, egy álmunk. Ezen kívül tudjuk persze, hogy honnan jöttünk, hogy mi a mi hazánk, és szeretjük is nagyon a saját hazánkat, ezt büszkén merjük vállalni bárki előtt. És itt büszkék is tudunk lenni rá, hogyha ide jövünk mondjuk Amerikába, mert nem az van, hogy szégyenkezni kell miatta. Első megállónk a Turtle Beach, ami Sarasotában található, a Siesta Key-nek a déli részén. Arról ismert ez a beach, fekete homokos partja van, ez sokkal sötétebb, mint a Florida No. 1 Beach-nek tengerparti része, ott ugye fehér homok van, itt pedig ilyen fekete szemcsés homok, ami azért jó, mert kedvez a teknősöknek, ide szoktak jönni fészkelni. Most nem a legideálisabb időszak van, nagyon hideg szél fúj, a fürdőzésre se alkalmas, mert nézzétek meg, hogy mekkora nagy hullámok jönnek onnan. Viszont amikor melegebb van, akkor ez egy tökéletes hely a piknikezésre, meg a kikapcsolódásra. Nem mondhatni a legfelkapottabb strandnak, úgyhogy ide nyugodtan gyertek el és nézzetek körül, akár akkor, amikor a teknősök is itt vannak. Őket ugyan nem lehet megközelíteni, mert ugye védettek, de viszont távolról meg lehet őket nézni. És most itt vagyunk America No. 1 Beach-én, a Siesta Key-en. Nézzétek meg, hogy most milyen kevés autó áll itt. Múltkor tele volt az egész parkoló, le se lehetett itt állni konkrétan ezen a részen, de most mivel szezon van, de nem beach szezon, ezért ennyien vannak. Ilyen időben azért nem jó fürdeni. Előbb egy bácsi, mikor
ott álltunk a feliratnál, a Siesta Key feliratnál, megkérdezte tőlünk, hogy készítsen rólunk egy képet, és készített rólunk egy képet, de mi már akkor tudtuk, mikor feltette a kérdést, hogy arra megy ki a játék, hogy mi is készítsünk róla egy képet, mert ez ilyen tipik, és mindig így szokott lenni, eddig az esetek 99,9%-ában így volt, úgyhogy megkérdeztük, és mi is készítettünk róla egy képet. És ez a Siesta Key nem véletlenül az USA-nak a number one beach-e. Nézzétek meg, hogy milyen gyönyörű, szép az egész. Rendben van, sehol egy szemét, egy árva szemetet nem látsz a földön, mindenhova van kuka kitéve, ivóvíz, mosdó. Itt ezen a részen, ahogy bejössz a beachre, itt le lehet zuhanyozni, van lábmosó is, és a kerekesszékesek is nyugodtan végig tudnak menni, mert nekik is van letéve egy szőnyeg. Mindjárt megmutatom nektek, hogy milyen szép, gyönyörű homokja van, porszerű homok, ami 99%-ban kvarcból van. És szelektív szemétgyűjtés folyik itt. A Key szó a floridai szigetek nevében nagyon sokszor szerepel, és ez általában kis szigeteket jelent. Ezek korallzátonyból, vagy pedig homokból alakultak ki, mint például itt is látjátok. És megnéztük, rendesen ez a homok, olyan, mint a pruder, annyira finom, tényleg, ilyen szép beachet még sehol sem láttunk. Megérkeztünk Képkorára, gyertek nézzük meg itt a beachet, hogy néz ki, menjünk el arra fele, gyertek! Egy kicsit délebbre jöttünk, egy olyan 2 órás autóútnyira az előző helytől. Nézzétek meg, nincs strandszezon, viszont ide tettek egy ilyen konténer WC-t, hogy aki ide látogat, ilyenkor mondjuk horgászni, vagy éppen csak sétálni, az is el tudjon menni kultúrált körülmények között mosdóba. És természetesen nem csak ránk, ugye lépcsős mosdóra gondoltak, hanem nézzétek csak a kerekesszékkel közlekedőkre is, illetve akik babakocsival vannak, és mondjuk tisztába kell, hogy őket tegyék, akkor azoknak pedig itt van külön egy konténer. És itt ez természetes, hogy mindenhol van WC, nem kell WC-s néninek fizetni, semmi ilyesmiről nincs szó, teljesen ingyen, van szappan, WC papír, és nyugodtan el tudod végezni a dolgodat. A homok az mondhatni, hogy a Turtle Beach és a Siesta Beach közti átmenet, mert kicsit már durvább a homok, nem olyan tiszta, talán van benne egy kis fekete, kicsit durvább, és nem olyan kemény. Itt is lehet látni, hogy az Ian hurrikán az hatalmas pusztítást végzett, hiszen ezt a mólót is lerombolta, és nem sokára megyünk tovább, majd azt is talán fogjátok látni, hogy egy hidat is teljesen lerombolt, amit már elkezdtek újjáépíteni. Ez a hely amúgy nagyon kedvelt a turisták körében, rengetegen jönnek ide, illetve a halászok is nagyon szeretik. Sokan jönnek ide halászni, meg horgászni. Látszik, hogy nagyon hullámzik, mert felkavarta teljesen az alját. Ilyen barnás színűnek látom, nem olyannak, mint ott a Siesta Keyen. De nézd meg, hogy annak ellenére, hogy rossz idő van, hullámzik, lejönnek a partra. És milyen jól teszik, mert talán ilyenkor a legjobb fürdeni. Ha nem is fürdeni, de napozni biztosan, bár elég erős a szél, viszont melegen süt a nap. És képzeljétek el, a napsütésre visszatérve, tegnap ugye voltunk a lovaspóló mérkőzésen, és este vettem észre, hogy tiszta vörös volt a fejem, és itt, meg itt leégtem, és a szemüveg alatt pedig nem, és nagyon viccesen néztem ki. Azt akartam mondani neked, hogy ott mögötted van egy tábla, nézzük meg, hogy mi van kiírva. Szerintem pont az, hogy csak saját felelősségre úsz. Biztos, hogy az van ráírva. Tényleg az van ráírva, de még pedig azért, mert itt nincsen a Siestán látott bódéhoz hasonló életmentő állomás. Gyere, gyere! Jövök. Nézd, már, ne itt izgulj. egy tiki bár. Te szereted a tiki bárokat. Nézzük Megint meg. iszunk valamit? Bejöttünk, és ekkora székek vannak itt a bárba. Ilyeneken lehet ücsörögni, nem éppen kényelmes, de legalább van. Na jó, csak vicceltem. Itt kezdjünk fel.
És akkor, ahogy a Merci említette, itt minden a halakról szól, nézzétek meg, ki vannak téve, és egy tök jó bár, körbe lehet menni, lehet enni, inni, király. Nézzétek meg, itt hátul van még a vízparton rögtön egy terasz, és hogyha a másik fele fordultok ide mögé, akkor ott van a fő bár, egy csónak van fölé felfüggesztve, és van legalább 8 fajta csapolt sör is. Most pedig egy nagyon különleges helyre hoztunk el titeket, a Sanibel Islandre, amit sajnos szintén letarolt a hurrikán, és lehetett látni, hogy a hidat azt most építik újjá, meg itt sok házat is láttunk, amit újjáépítenek, rengeteg munkás ment haza, mert most van a nap vége, lassan naplemente. Mindenképpen szerettünk volna ide eljönni és megmutatni nektek ezt a szigetet, mert itt nagyon különleges és gyönyörű szép kagylók vannak végig a parton, és egy kihívással is készülünk. Szóval ez a különlegessége, hogy megyünk végig a parton, és kagylókon sétálsz végig. A kihívás lényege az lesz, hogy 10 percünk van összesen kagylót gyűjteni, minden kettőnknek van egy ilyen szütyője, és már látom, te csaltál. Nem csaltam, ezt majd ki fogom üríteni, ne izguljál. Na, szóval az a lényeg, hogy az a kihívás lényege, van 10 percünk, és aki a legszebb kagylót találja, az nyer. Igen. És 2 irányba fogunk menni, és ugyanitt találkozunk 10 perc múlva. Így van. Merre fogsz menni? Kisorsoljuk? Nem, én arra megyek, amerre a nap megy le. Én balra megyek, és itt találkozunk 10 perc múlva. Na, akkor várj egy pillanatot, elindítjuk a stoppert. És... Mehet? Mehet. Hello! Én kijövök ide a partra, és itt fogok kagylót gyűjteni, mert ugye a víz az kisodorja ezeket a kagylókat, és itt gyönyörű szép kagylókat fogok találni, én úgy érzem. És nézzétek meg, még rák is van itt. Szegény csórikám. Először azt hitte, hogy ott kell kagylót gyűjteni, közben meg itt van a legtöbb kagyló. Itt van a sirály, megtalálta azt a rákot. Úgy látom, van itt más is, nem csak kagyló. Ez például szép. Ilyen szép, csak kár, hogy török. Viszont ez nem török. Oda nézz! Itt ez! Talán eddig ez a legszebb. Látom, hogy van itt rák is. Itt rengeteg kagyló van. Nézzetek, itt egy rák. Ez még él. Szép kagylót, remélem, hogy most itt a következő részen szerencsével fogok járni. Na nézd mekkora! Ezt nézzétek meg, milyen szép nagy a tenyeremhez képest. Ez nagyon szép. És itt nagyon sok van errefele. Remélem a Merci ennél nagyobbat nem talált. Itt is van még egy, csak az törött. Oda nézzetek, ott viszi a rákot a sirály. Oda nézz. És már viszi is. Nézzétek meg, milyen érdekes, ilyen szivacsokat mosott ki, hullámzó óceán ide. A néni is már megszedte a szütyőjét, szebbnél szebb kagylókkal.
ide mindenképpen el kell, hogy jöjjetek, és kagylót kell, hogy gyűjtsetek itt, mert ez egy életre szóló élmény. Merci, úgy látom, már észrevett engem. Én azt hiszem, hogy ezzel fogok nyerni. Na, itt van, már jön büszkén, meg akarja nekem mutatni, de én tudom, hogy nálam van az, ami a legszebb. Na, abból a 10 perces kihívásból 20 lett, de láttam, hogy te se fejezted be, úgyhogy nekem az volt a taktikám, hogy a visszafele úton, még amit esetleg te nem találtál meg, azokat én felszedtem, és találtam nagyon szép ilyen csavartat, amit mondtam is előtte, hogy én olyat szeretnék gyűjteni. Szerintem bontsuk 2 kategóriára a dolgokat. A legszebb kagyló és a legszebb ilyen csavart, mit tudom én, mi annak a neve? Csiga? Csavart kagyló, Csiga? ilyen csiga. Nem, az de csiga. úgy látom, hogy nézzétek csak, én ennyit gyűjtöttem, ő meg teleszedte az egészet. Igen? Nem bíztad a véletlenre. Nem bíztam a véletlenre, úgyhogy mutasd meg, hogy szerinted a te zsákodban melyik a legszebb kagyló Majd és csiga. Nekem az az ötletem, hogy majd azt kint az autónál, most menjünk egy picit, nappal ellentétesen még arra lefele, és gyűjtsünk együtt is egy párat, azt külön fogjuk szedni, és az autónál megnézzük, hogy ki gyűjtötte a legszebbet, jó? Nézd! Ezzel foglak most lecsutakolni. Jaj, de jó lesz! Jaj! Szóval először én teszem ki, amin van. Legyen az, hogy te tőlem kiválasztod, hogy szerinted melyik a legszebb, én meg tőled választom ki, hogy én szerintem melyik a legszebb, és utána megnézzük. Jó, az a lényeg, hogy én 5 darabot szedtem ki, ami szerintem a legszebb, azok közül tud a Merci választani, ő is ide készített 5 darabot, és abból kiválasszuk majd. Szerintem tőled ez a 2 a legszebb. Ez nagyon szép szerintem. Ez az a baj, hogy törött, ez nem tetszik. És a bíra kiválasztotta, vagyis hát együtt döntöttük el, hogy akkor ez a legszebb. Igaz? Igen, ez nagyon szép, ezzel nyert. Ez nem törött. Köszi! Mit kapok ezért? Vacsorát. Oké. Azért van itt annyi kagyló a partokon, mert különleges elhelyezkedése van a szigetnek, és az áramlatok ide sodorják a kagylókat. Plusz még egy ilyen kanál, egy ilyen természetes kanálformát alkot, és így magába vonzza a sziget a kagylókat. Meséltünk nektek arról, hogy mennyi pusztítást végzett a vihar, hát itt van, tessék. Ezen a partszakaszon szinte az összes ház még ilyen állapotban van, vagy ennél rosszabbba, és ezért van itt ennyi munkásember, mert újítják fel a házakat. Megérkeztünk Naples-be, ez a 20. század elején egy virágzó kis halászfalu volt, és látjátok, hogy már kabátban vagyok, mert nagyon fázom, 15 fokra lehűlt a hőmérséklet. Valaki meg flip-flop papucsban flangál, meg pólóba, hát az nekem most nem járná, mert tényleg megfagynék, annyira hideg van. Ez a város a 20. század elején a gazdagok játszóterévé nőtte ki magát, tele van éttermekkel, szállodákkal, és tényleg ide jönnek a gazdagok nyaralni, illetve ide jönnek építkezni is. És te mit szeretnél enni ma? Nem tudom, Tegnap ettük azt a finom hamburgert. Jó, hát olyan finomat biztos nem fogok tudni enni. És ma sehol. mit fogsz? Ma biztos, hogy akkor nem hamburgert eszünk. Csirke van választéknak, vagy tengeri herkentyű. Nem Vagy? tudom, hogy mit akarsz. Vagy panda. Panda Express. Hát, nem Kínai. tudom. Ilyen ázsiait, nem tudom. Na mindegy. Na mindegy, majd valami lesz, majd eldöntjük, ha látunk valami jóképű slim chickent, vagy mit tudom én. Mondjuk azt megkóstolnám, ott még nem ettünk.
Nézzük meg, mennyibe kerül itt egy ingatlan. 9 millió, 3 millió, 2 millió. Menjünk át a másik oldalra. Nézzük Ott meg, vannak hogy az van olcsóbbak. Jó. Itt van egy 635 000-ért, de nem írja, hogy az mi, de egy ilyen ikerháznak nézem képről. Egy sima apartman. Akkor még egy apartman 400-ért, aztán egy lakóparkba egy ház 1 millió 4, itt a másik oldalon vannak a különálló házak, 1 millió 1,25-től 2 millió. mondjuk Drága, 2 drága millió. az a lényeg. Drága? Az. Az igen. Jó kis Camaro volt. Az élet itt Floridában sokféle lehet, attól függ, hogy az emberek hogy élnek, vidéki környezetben vagy városban. Sokan választják az idősek közül a nyugdíjas lakóparkokat, és sokan választják az őrzött lakóparkokat a biztonságuk érdekében és a közösségélmény érdekében, mint például ez itt. Mi már jártunk itt körülbelül másfél évvel ezelőtt, akkor még nem így nézett ki, ez egy teljesen új lakópark, akkor épült, most pedig már szinte az összes ház foglalt, vagy valamelyik még épül, de már kész van a legtöbb dolog itt, például a klubház, amit mindjárt megmutatunk nektek, hogy miért is olyan jó egy ilyen közösségi lakópark. Tele van ez a lakópark interaktív lehetőségekkel, például itt van mögöttem egy játszótér, amit 13 éves korig lehet használni a gyerekeknek. Hogyha itt körbenézzünk, akkor csak azt lehet látni, hogy mindenhol rend van, amint megnő a fű, jönnek a kertészek, és rendesen levágják, a növényekre is igaz ez, itt minden patika, és erre van a közös költség, hogy ha befizeted a közös költséget, akkor látod, hogy csinálnak is valamit, nem csak lenyúlják a pénzt. Ez pedig a lakóparknak a klubháza, ahova mindjárt bemegyünk, és itt van mellette egy medence. Imádják az amerikaiak ezeket a közösségi helységeket, hétvégente általában szokott lenni összejövetel, programokat szerveznek, és együtt ünnepelnek vagy buliznak. Na és neked hogy tetszik? Nekem nagyon tetszik, tök jó, hogy van itt medence, többfajta medence is van külön a gyerekeknek, és ott hátul egy ilyen játszómedence, van WC ugyanúgy, mint ahol bárhol a városba elmész, van grillezési lehetőség, van gym, gyertek nézzük meg ott hátul, hogy még mik vannak. Viszont mi nem tudunk bemenni, mert nincsen hozzá kulcsunk, ugye ez csak az itt lakóknak van, de innen be tudtok nézni, hogy hogy néz ki. A legújabb és a legmodernebb fitnesseszközök vannak itt bent. És hogyha azt hittétek, hogy ezzel itt vége van a klubháznak és a közösségi helységeknek, akkor tévedtek, hiszen vannak itt grillezési lehetőségek is, illetve, nézzétek csak, van pickleball és teniszpálya is. Ez a kisebbik, ami úgy néz ki, ugyanúgy, mint egy teniszpálya, ez a pickleball pálya, ott játszanak és hátul majd mindjárt meg fogjátok látni, viszont ott a háttérben a nagy pályán, az igazi teniszpályán teniszeznek. A parkban tényleg mindenre gondoltak. Van két különálló kutyafuttató. Egyik részen a kiskutyák élvezkedhetnek, a másik részen pedig a nagykutyák. És olyan nagy ez a lakópark, hogy vannak itt a teniszpálya mellett kialakított parkolóhelyek, hiszen a parknak a másik oldaláról kocsival kell, hogy ide gyere, és leparkolsz, van itt egy nagy parkolóhely, és akkor mész gymbe, vagy mész teniszezni, picklebolozni, vagy éppen a kutyádat itt a kutyafuttatóba hozott ki, valamint, nézzétek csak meg, itt mögöttem egy postafiók jellegű postaládák vannak ide kitéve, azért postafiók jellegű, hiszen a postás nem megy házról házra, hanem csak ide bekanyarodik, beteszi a postaládádba a levelet, és már megy is tovább, te meg mikor mész a munkába, vagy jössz vissza, akkor ide kanyarodsz, és átveszed a csomagodat, vagy a leveledet. És ez nagyban megkönnyíti a postásnak a dolgát, hiszen nem kell itt a kis utcákon keresztül masíroznia, amivel időt veszít, hanem egyszerűen csak ide kanyarodik, gyorsan bedobja, akinek jött levele vagy csomagja, és már megy is tovább. És akkor ez a főépület, ez a nagy épület pedig a klubház, ahol rendezvényeket lehet tartani, összejöveteleket lehet tartani, akár hogyha itt laksz és vendégeket vársz, akkor nem a saját házadba kell, hogy bulit tartsál, hanem idejössz, kibéreled ezt a klubházat, lefoglalod egészen pontosan, és akkor jól tudjátok magatokat érezni, van biliárd, saját konyhája, saját hűtője, egy csomó asztal,
fotel, szóval nagyon jól tudjátok magatokat érezni, mellette pedig itt van a medence is. És hogyha mindez nem lenne elég, amit előbb bemutatunk, akkor van még a parknak a területén 2 tó is, mint például ez itt mögöttem, a tavat is körbe lehet sétálni, és néha szoktak jönni ide állatok, mint például ott figyel egyet a túloldalon, ő is egy vendég szokott lenni a háznál, meg a kismadarak és papagájok. Na de mivel Florida, mi a helyzet az alligátorokkal? Hát ilyen lakóparkokban is sajnos előfordulnak, vagy nem sajnos, alligátorok. A nagyokat általában el szokták vinni, a kicsiket pedig itt szokták hagyni, mivel ők ártalmatlanok. Mi az, ami miatt még vonzó lehet Florida? Hát például azért, mert itt állandóan egész évben jó idő van, rengeteg sportolási lehetőség van, és nagyon természetközeli, mint ahogy most is látjátok. És nem csak ez van itt, hanem még rengeteg nemzeti park, mint például az Everglades. Out to me whenever I'll be here. Here I am. Megérkeztünk Szent Petersburgbe, és leparkoltunk itt, a mólóhoz közel. Museum of Fine Arts, tehát kifinomult művészet háza vagy múzeuma van itt mellettünk. Találtunk itt parkolóhelyet. $1,5 egy óra, és maximum 3 órát lehet itt parkolni. Hogyha esetleg több időt terveztek itt, akkor a Szent Petersburg vagy Szent Pete Piernél vannak ilyen parkolóházak, ahova hosszabb időre le tudtok olcsón parkolni. Igen, és most igyekszünk vissza a kocsihoz, mert bementünk rögtön WC-re, és egy mókus rászaladt a cipőmre. Kaját kért tőlem, képzeljétek el, és most megyünk vissza a kocsihoz, és adunk neki valami finomat. Visszatértünk a mókushoz, és adunk neki svájci finomságot, nézzük meg. Gyere! Gyere, cica-mica! Most én adok neki. Gyere ide a kamera felé, hogy jól lehessen téged látni. Gyere! Itt van. Ehhez ide kell jönni. Na gyere! Ne szégyellősködj. Ahogy lefele haladtunk a mólónál, figyelmesek lettünk ilyen papagáj hangokra, és hát itt vannak fönt a fán rengetegen, szerintem több mint 30 darab fekete fejű papagáj van itt a fán. Ők itt élnek Szent Petersburgbe, de eredetileg Dél-Amerikából származnak. Hú, mennyi madár van! Vannak kismadarak, verebek, vannak varjak, és az előbb itt elhúzott egy hatalmas nagy papagájraj. Ide le lehet ülni, vannak kitéve napernyők, ott pedig feküdni is lehet. Ez a első hely, ahol látok ilyet, 30 faktoros napvédőkrém van itt, teljesen ingyen, ezt itt meg kell nyomni. Most nem kell megnyomni, de amúgy meg kell nyomni, és be tudod kenni magad. És innen már hallom a zenét, nézzük meg, hogy ki zenél ott a parton. Itt mögöttem pedig a Szent Petersburgi repülőtér van, és a leszállópálya. Azért én egyszer itt megnéznék egy landolást, vagy egy felszállást, hogy nézhet ki. Itt a píren pedig van múzeum és étterem is. Na látod, ezért ez a kedvenc államom itt, mert tele van állatokkal, nagyon természetközeli, és napsütés egész évben, kell lennél több? Igen, szeretném látni a delfint még egyszer. Látod, teljesült a kívánságod?
így teljesüljön minden kívánság. This ain't no ordinary love we got going on. I'll pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and the wind. If the rain should start falling, we'll head on home again. És hogyha valakinek fürdőzéshez van kedve, akkor itt a Szent Péti mólóról egyszerűen csak lemegy oda, és a kristálytiszta vízbe, a homokos tengerparton, akarom mondani óceánparton, rögtön meg is tudja mártani a testét, utána pedig meg lehet mosni a lábadat, hogyha homokos lesz, és erre pedig megyünk tovább, itt van büfé is. Fantasztikus, élhető város ez is, mint Sarasota, hiszen nagyon zöld, nagyon üde és nagyon természetközeli. Kijöhettek ide ki a kutyával, tele van madarakkal, egyszerűen élvezhetitek ezt a gyönyörű időt. Megérkeztünk most már ide Tampába, és benézünk az outletba. Ez egy hatalmas nagy outlet, és most nézzük meg, hogy milyen jó kis stílusa van. You got something I can never be without, yeah. I'm in your command. Thought I was a man of my own will. It's been 2 years. I'm only a shadow of the good on me now. A breeze in my ear. 'Cause you know I cannot say no to you. Feeling like home. Most pedig megérkeztünk a River Walkhoz, itt fogunk egy kicsit sétálni, kifizetjük gyors a parkolást, aztán indulás le a partra. Hol vagyunk? Itt, pont középen. Merre akkor? Arra fölfele, Előre, hátra? arra fölfele van a Művészeti Múzeum, meg a különböző parkok, de mi most egy picit többet szeretnénk látni, úgyhogy elindulunk délre. Every time you call my name, what do I? You're whipping me into madness. I try to lay low, but I can never stay away from you. What do I? Ott a hídon már fishing van, nincs kiírva, hogy no fishing, és ott áll már rögtön, aztán horgászta ki a halakat. Az autópályán. Ja, a főúton, én nem tudom mi hány sávos úton. főút? A hídon ott áll, Igen. és dobálja be a pecabotot. Jó van, igazad volt, ez autópálya. Amúgy itt közvetlenül a Riverwalk mellett parkoltunk le, csak apró pénzzel vagy kártyával lehet fizetni, viszont az automata el volt csesződve, úgyhogy nem fizettünk most egy fittinget se, illetve lehet még SMS-be, de nekünk meg ugye egy fix ilyen utazós SIM-kártyánk van, amit még ilyenkor mindig az út előtt szoktunk rendelni, T-mobilos, úgyhogy drukkoljatok, hogy ne csesszék meg a szánkat. Természetesen Tampa olyan nagyváros, hogy egyeteme is van, és most itt az egyetemhez tartozó parkrészen sétálunk itt végig, a kamera túloldalán pedig, nézzétek meg, ott van az egyetemnek a jelképe, egy bika. A háttérben vannak éttermek, szórakozóhelyek és hatalmas nagy jachtok, arra pedig a Tampa Bay, és most tovább megyünk ebbe az irányba. Rengetegen járnak ide lefutni, biciklizni, vagy egyszerűen csak sétálni. Van itt étterem rögtön mellettünk, egy bár, lehet menni hajós kirándulásokra. Szóval nagyon sok lehetőség van itt Tampában kikapcsolódni. Mehettek ilyen lélekvesztő csónakkal, 80-ba kerül 1 óra, $80, 2 óra pedig 150, vagy hogyha féltek nagyon, akkor hajós túrára is befizethettek. Nézd meg, mennyi helyen lehet ide az épülethez felsétálni. Itt és aztán ott és ott és ott hátul is. Ja, és mozgólépcső is van. Ezt nem tudom, miért csinálták. Na, nem jön a villamos? Fel akarom venni a villamost. Ott a villamos! Hisz akkor ez a város, hogy mint San Franciscóban ilyen villamosok járnak itt. Persze nem azért mondom azt, hogy olyan, mint San Franciscóban, mert olyan emelkedős, hiszen sík az egész állam, hanem van villamos is. És akkor mész, felhuppansz rá, és bejárod a belvárost. És ugye Amerikában itt nem az a szenzáció, hogy villamos, hanem hogy tök jó tömegközlekedés van itt a városon belül, járnak buszok, villamosok, és ez egészen pontosan Ybor Citybe tart,
az óváros részébe Tampának, ahova most mi is ellátogatunk, de mi kocsival fogunk oda menni. Most pedig megérkeztünk Ybor Citybe, Tampa történelmi városrészébe, ahol csak úgy pezseg az élet, és van egy nagyon különleges hely is. Menjünk, nézzük meg, ott van! Szóval ez itt Florida legrégebbi étterme, legöregebb étterme pontosabban, amit egy kubai bevándorló alapított. 1905-ben ez még csak egy sarokkávézó volt, 60 ember fért el körülbelül. A munka után idejöttek a munkások a szivargyárból, leültek és beszélgettek. És mára már egy több férőhelyes, közel 1700 férőhelyes helyén nőtte ki magát. Itt tipikus latin ételeket lehet megkóstolni, mint például a spanyol bablevest, a kubai szendvicset és a paellát. De nem ez az egyetlen étterem amúgy ebben a városrészben, tele van az egész utca éttermekkel, meg szivarkészítő üzemekkel, ez arról is híres ez a városrész. És nézd meg, hogy milyen porcelán csempéből van az egész kirakva, szép díszes. Itt például egy szuvenyír shop van, lehet venni vázákat. Menjünk egy kicsit, gyertek! Látjátok? Tampero Cigars, ez arról árulkodik, hogy itt is kézzel készített szivarokat lehet vásárolni. Az ember már Kubában érezheti magát, hiszen rengeteg helyen lehet szivart vásárolni, ez a latin hangulat, a zene, fantasztikus.